hogy meddig kívánja a miniszter úrnak a kezét fogni, meddig kívánja önt a hivatalban tartani. Köszönöm. Köszönöm. A válaszadásra megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Tisztelt képviselő asszony, annyit megértettem, hogy Fazekas miniszter úr kerüli önt, ezt ön sérelmezi, sőt nehezte rá, de ez nem ok arra, hogy leváltsam. Köszönöm megtisztelő figyelmét. Miniszterelnök úr, ilyen országot akar ön? Köszönöm szépen, képviselőasszony. A viszontválasz megilleti a miniszterelnök urat, amennyiben élni kíván ezzel. Visszatérve tehát az ön kérdésére, a hozzászólás után még kevésbé látom az esélyt annak, hogy találkozót tudjak szervezni a miniszter úrral.